tudom, hogy nagyon imádod belebújni az emberbe. Igen. És ezt elviselném reggeltől estig, hogy engem így valaki simogasson és vakargasson, igaz? Ez a legfinomabb dolog a világon. Mind a ketten jól járunk, ugye? Én is, meg te is. Nekem is jót tesz a simogatás, neked is. Az ultramaraton egy olyan futóverseny, amit most már minden évben megrendeznek valamikor így április végén, május elején. A cél körbefutni a Balatont. Nagyjából egy átlag csapat, és itt mondom, nem a profikról van szó, az körülbelül olyan 20-22 órát le tudja futni. Minden csapatnak van egy kerékpáros kísérője, aki megy vele, és megvannak természetesen az állomások, ahol megtörténik a váltás, ahol átveszi a következő csapattag, vagy ha úgy tervezik, akkor az illető tag az futhat tovább. Mi magunk az életmentő csapatával most már 4. éve futunk lent így együtt, és azt kell, hogy mondjam, hogy jó buli. Én a munkám során azért elég sokat mozgok. Most persze a mentőben talán kevésbé, mert ott autóval megyünk ide-oda, de a kórházban egy 24 órás műszak alatt körülbelül olyan 6-7 kilométert szoktam gyalogolni. Ami persze nagyon-nagyon más, mert ott ugye miről szól, az ember az orvosokból elmegy a kezelőből a soktanítóból az adminisztrációs helyiségbe, onnan esetleg elmegy a WC-re, időnként bemegy a konyhába, stb. Ilyen rövid távokon mozog az ember, ami azért nagyon-nagyon másról szól, mint amikor az ember fogja, felveszi a futócuccát, egy rendes futócipőt, és kimegy a természetbe. Részben egy nagyon jó kikapcsolódás, részben az ember föltöltődik. Részben egy csomó hasznos gondolat az ember eszébe jut ilyenkor. Ma már persze ott tartok, hogy mikor hazaértem, ezeket föl kell írni, mert utána az ember nagyon-nagyon hamar elfelejti ezt a dolgot. De azt gondolom, hogy a mozgás az élet. Nagyon hálásak vagyunk, hogy megtalált minket ez a lehetőség. Az igazság, hogy itt a keleti régióban nem igazán bővelkedünk celebekben, sőt, mondhatni egyáltalán nem mozognak körülöttünk ismert emberek, és úgy hozta az élet, hogy Zahár Gáborék felfigyeltek a tevékenységünkre. Az egész történet a feleségemtől ered. Már régóta beszéltünk arról, hogy ha már az embert egy kicsit ismerik, ha már kicsit hülye hangzik, olyan népszerű, és elfogadják a véleményét, akkor mi lenne, hogyha megpróbálnánk valamit ezzel kapcsolatban jótékonykodni. És így jött az ötlete Mónikának, a feleségemnek, hogy mi lenne, hogyha, és ez olyan nagyon csúnya hangzik, amit mondanak, eladnánk a kilométereinket az Ultra Balatonon. Ugye ez 209 kilométer, valaki egybe is megveheti természetesen, de osztva is kilométerenként, és ha csak belegondolunk abba, hogy mondjuk 200 kilométer, és mindenki mondjuk 5000 forintért megvesz egy kilométert, és megveszik mondjuk mind a 200 kilométert, akkor az már azt gondolom egy jelentős támogatás lenne. Nagyon bízunk benne, hogy az ő segítségükkel megvalósulhat az a nagy álmunk, amit már évek óta tervezünk, egy teljes, komplett kenelfelújítási projekt. Ez 2 nagy kenelsort érint, leginkább olyan kutyáink laknak itt, akik esélytelenebbek, úgyhogy amúgy is nagyon fontos, hogy az ő helyük teljesen rendben legyen. 4 millió forintot nyertünk erre pályázaton, 4 millió forint hiányzik, úgyhogy a cél, hogy 4 millió forintot a segítségükkel összegyűjtsünk. Megmondom őszintén, hogy nem nagyon kellett engem rábeszélni arra, hogy akkor legyek benne ugye ebbe a projektbe, és nem azért, mert akkor otthon lett volna érgomburgom, és egy héti kukoricát érdeltem volna, hanem azért, mert úgy gondolom, hogy ezeknek az ilyenfajta jótékonykodásoknak nagyon-nagyon komoly értelmük van. Nézzük meg, hogy működik Magyarországon a szociális háló, milyen állapotban vannak az egészségügyi intézményeink, és így tovább, ahová 10 meg 100 milliárdok kellenek. Ide most nem kell 10 vagy 100 milliárd, ide 4 millió forint kell ahhoz, hogy ezek a kutyusok, ezek olyan kutyább, és ezt most pozitív kijelentéssel mondom, kutyább körülmények között tudják leélni az életüket, mert nem kevés olyan kutya van, aki gyakorlatilag az életének a további akár 1, 2, 3, 4, 5, 6 évét is itt fogja tulajdonképpen a menhelyen leélni, és ez lesz az otthona. A kelet-magyarországi állatvédelmi helyzet szerény
véleményem szerint elég elkeserítő. Igazából mindenhol problémák vannak az országban, viszont ez a hely nem csak egyébként Szabolcs vármegye, hanem Borsodról is beszélhetnénk, vagy a közeli megyékről, elég súlyosan érintett állatvédelmi problémák kapcsán. Küzdünk, harcolunk minden nap, de nagyon nem egyszerű. Az edukáció hiánya, illetve a szegregált területek bősége, hogy így fogalmazzak, nagyon sok problémát okoz. A kutyatartás még mindig nem a megfelelőképpen működik nagyon sok településen. Igyekszünk mindenhová eljutni, de nagyon kevesen vagyunk, a kapacitás az nagyon kevés, úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon súlyos problémák vannak. Szerintem, ha bárki jár itt-ott látja, mennyi kóborkutya van, meg azt is lehet látni, hogy évente hány száz kutya kerül ide be. Szóval a számok azok magukért beszélnek. És hogyha lenne ivartalanítás, akkor ugye ezek a számok nem lennének. Vagyis kisebbek lennének. Örökbefogadni nagyon sokan szeretnének, viszont sajnos azt kell, hogy tapasztaljuk, és azt kell, hogy mondjuk, hogy nagyon sokan nem alkalmasak rá. Az örökbefogadást még mindig nagyon sokan egy nagyon nemes tettnek gondolják, illetve az emberek egy rétege egy nagyon nemes tettnek gondolja, de nem tudják, hogy mivel jár ez. Nagyon sokan nem tudják, hogy egy örökbefogadott állattal azért lehetnek problémák, mind mentálisan, mind korábbi traumákból adódóan, illetve egészségügyi problémák is, amihez bizony pénz kell, odafigyelés. Egy mentett állat nagyon rossz körülmények közül érkezik az esetek nagy részében. Akármilyen nehéz eset volt itt bármelyik kutya, én mindegyiket szerettem, mert a maga módján mindegyik szeretetre méltó és szeretetre éhes. Nem tudnám megmondani szám szerint, hogy hány kutyában voltam szerelmes. A lényeg az, hogy én inkább az idősebb kutyákat dédelgetem, meg hát nagyon sok olyan kutya volt, aki vak volt, süket volt, vagy kerekesszékbe szorultak, és ezeket főleg én törődök velük, meg én is tápolom, mert általában jellemző, hogy ezeket a kutyákat már nem szívesen viszi senki örökbe, és nekik is ugyanúgy szükségük van arra, hogy valaki törődjön velük, mint a kicsiknek, a kölyköknek, meg a virgonc kutyáknak. Igaz, Nebraska? Igen. Mindig azt mondom, hogy innen csak olyan helyre kerülhetnek állatok, ahol jobban élnek, mint nálunk, és ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy mindenkinek az ágyába kell fektetnie az örökbefogadott állatot, viszont ezt igenis elvárjuk, hogy teljes értékű családtag legyen, illetve hogy megkapja a sétaélményét, a foglalkozási élményét, a tanítást, mindent, amit mi itt nem tudunk nekik megadni, és sajnos azt kell, hogy tapasztaljuk, hogy nagyon sokan még azt sem tudják megadni, sem anyagilag, sem egészségileg, sem pedig mentálisan, mint amit egy menhely meg tud adni. Van, akinek olyan az élete, vagy egyáltalán olyan egészségügyi állapotban van, hogy ő nem tudja megoldani azt, hogy a kutyus tudja sétálni ide-oda. Van lehetőség, azt gondolom, önkéntesként dolgozni. Nem bővelkedünk önkéntesekben, azt kell, hogy mondjam. Van néhány nagyon lelkes fiatal és idősebb önkéntesünk is, akik szívesen és rendszeresen kijárnak hozzánk. Gyerünk, futás! Nem futás? Én már magam se tudom, hogy ez most 16 vagy 17 évvel ezelőtt született meg a döntés. Akkor én úgy kerültem ide, hogy mint tanárként nyári napközibe kértek meg, hogy vezessek nyári napközit, és amikor én ide kiérkeztem, és láttam itt ezt a sok állatot, kutyát, macskát, még akkor nyulak is voltak, itt kint szabadon szaladgáltak, és láttam ezt a rengeteg segítségre váló jószágot, én akkor döntöttem el, amikor vége lett a napközinek, és elkezdődött az ősz, és én úgy visszajöttem egyszer, kétszer, háromszor, és aztán itt ragadtam, úgyhogy mondom 15, 16, 17 éve már inkább, azóta járok ki. 15 éves vagyok, és 2022 óta dolgozok itt önkéntesként. 2021-ben voltam itt először sétáltatni. Nagyon megtetszett, és én úgy gondoltam, hogy többet szeretnék ebből látni, hogy működik, miket lehet itt csinálni. Ezért 2022-ben írtam az Állatbarát Alapítványnak, hogy szeretnék segíteni önkéntesként. Először a macskákkal voltam, leginkább besegítettem itt a telepen a dolgokba, tehát medencét pucoltam, bármi ilyesmit megcsináltam, sepregettem.
majd utána beengedtek a kutyákhoz is. Bemehettem az állatorvosi rendelőben is, ahol megnéztem műtéteket, segítettem fogni a kutyákat, varratszedésekbe segítettem. A jövőre nézve nem lenne mindegy, hogy milyen hozzáállással nézik az állatvédelmet. Nem könnyű dolog, az biztos igaz. Fáradtságos munkával jár, az embernek szívét, lelkét megcsapolja ez a dolog, de én azt mondom, hogy érdemes csinálni. Négy tacskónk van, abból az első az még ez a klasszikus cacib, meg arany, meg ezüst, meg koszorú, meg kenel, meg stb. Ő egy volt hím, hiszen ő is ugye hát megfelelő időben. Igazából nem lenne szükség feltétlen az ivartalanításra, ha olyan lenne az állattartási morál, vagy nem lenne nem kívánt szaporulat. Azért ezt is tegyük hozzá. De mivel nem olyan a morál, ezért nincs más választása az embernek, mint hogy gyökerétől szünteti meg a problémát, ha ivartalan a kutya, biztos nem lesz szaporulat. Ki lett csippentve ugyebár a kis zacsia, ráadásul ugye az utólag is derült ki, hogy itt is lehetett valami kis beltenyészet ebben a történetben, az egyik heréje az nem akart leszállni, és ugye nem leszállt here, az jelentősen megnöveli ugye a daganatos betegség kialakulásának a kockázatát. Ő egy 7 éves szukakutyus, akit először ivartalanítunk, de aztán nem áll meg ennyiben a dolog, mert elég sok daganatos csomó van végig az emlőiben, úgyhogy egy egyoldali egész emlőléc eltávolítást is csinálni kell rajta, mert hát gyakorlatilag emlődaganatos szegény. Ez egy elég nagy műtét, mert az összes emlőt le kell szedni, ugye, ami a lágyéktól egészen a mellkasáig tart, főleg ő kis testű kutya, úgyhogy ez viszonylag nagy volumenű lesz neki. De azzal kezdjük, hogy ivartalanítjuk, mert az emlődaganatnak az oka az szinte mindig az, hogy ivaros. Telnek az évek, álvemhesség, tüzelések, és a hormonok okozta változások vezetnek el oda, hogy egyszer majd kialakul egy kis daganatos góc, aztán még egy, aztán még egy. Itt most neki ezen az oldalon 3 góc van összesen. Ezért kell az összes emlőtelepet eltávolítani neki. Még lehet lágyéksérve is. Nekem célom az, hogy állatorvos legyek, azért is szeretek járni így be az állatorvosi rendelőbe, látni, hogy működnek ezek a dolgok, oltás, ivartalanítás, műtétek, csíp, varratszedés. Jó lenne, hogyha többen is önkénteskednének. Csodálatos lények vesznek körbe, akik igénylik a szeretetet, a törődést, és én is nagyon sok szeretetet kapok tőlük. Igen. Az állatoktól kapott szeretetem az nagyon nagy, tehát nagyon sokat szoktam kapni. Mi már élesztettünk újra kutyát is. Komolyan? Persze. Meg is van, le is fotóztam. Voltunk egy lakástűznél, az ülőjúton. Nem, hát 20 percig lélegeztet, bedugtam bele tubust, lélegeztettük, nyomtuk a mellkasát, abszolút. Egy ilyen kis keverék kis kutya volt. Egy ilyen demens néni, keverék kutya néni, az mit tudom én, fölgyújtotta a lakást sikeresen, de nem azért, mert föl akarta, hanem teljesen ilyen autoforder állapotban volt, és akkor kimentünk, és akkor tűzoltók kihozták a nénit, így megnéztem a nénit, az kicsit ilyen kormos volt, de amúgy nem nagyon tudta a világát, és akkor jött ki az egyik tűzoltó egy ilyen kis, egy picit nagyobb, mint egy touch, ilyen kis mixed pickles kutyával, és akkor ott néztük, és akkor nem mondom, akkor próbáljuk meg. És akkor szépen nem kell laringoszkóppal nagyon föltárni, hogy az ember egy ujjal föl tudja tárni, elemeli a gégefedőt, akkor oda bedugtuk neki egy tubust, elkezdtük lélegeztetni, kicsit nyomtuk a mellkasát, egy 20 percig dolgoztunk rajta, de szegényként elpusztult ott a füstbe, ugye szénmonoxid, meg füstinhalációt, de ha már nem volt, ugye a légútja nem volt megégve, mert az látszott volna, de szegényként az
Az Ez kemény lehet ilyeneket, elpusztult. amit így egy kezed között hal meg egy ember például, hogy, mert hogy nyilván a kutya is persze, de hogy Volt már ilyen. azért ez ehhez Hát de erről, kell lelki. na jó, de hát erről szól a munkánk. Hát persze. Erről szól a munkánk alapvetően. Úgyhogy.